Április 30-án, kedden délután az érsekkert bejáratánál a hagyományőrzők házánál. Több helyszínen is foglalatoskodtak a Kalocsai Hagyományőrző Egyesület tagjai. A rendezvény kapcsán a szervezet elnökét kérdeztük. A Hagyományőrzők Napját ünnepeljük, hiszen ezen a napon szentelte dr. Mészáros István föl a Hagyományőrző Házat, és akkor mi ezt eldöntöttük, hogy a Hagyományőrző Napot ezen a napon ünnepeljük. Egyébként is jó apropó, hiszen holnap május 1-e munkaszüneti nap, és egy picit a munkaszüneti nap előtt próbálunk munkával ünnepelni. Az épület előtt a családok legkisebb tagjait fából készült gyerekjátékokkal várták, kicsit beljebb lépve az épületbe a kézműves asszonyok kézi és gépi hímzéssel, kézi munkázással várták az érdeklődőket. Itt látszik mögöttem, hogy a kézművesek már szorgoskodnak. Romsis Lászlóné, a népművészetmestere már pingálja itt a falat, ajtót mögöttem, illetve másik két népművész is már dolgozik. Ők éppen a tojásokat pingálják, festik. Ha egy kicsit kijebb megyünk, akkor ott a férfiak is szorgoskodnak, hiszen a népi hagyományok közé nagyon szépen beleillik és oda tartozik az ételeink bemutatása, úgyhogy készülni fog a gulyásleves vacsorára, illetve már nyújtják az asszonyok a rétest. Még ugyanezen a napon az Egyesület szervezésében a délutáni órákban tartottak egy kiállítás megnyitót is a Hagyományőrzők Házának emeleti részén, Bence Károlyné volt vezetőjükre emlékezve. Egy szerény kis kiállítás, de mégiscsak kiállítás fog megnyílni. Bence Károlyné volt együttes vezetőnk, aki életve díjat tudhatott magáénak. Bence Károlyné az idén lenne 80 éves, ha ezt megérhette volna, és az ő tiszteletére egy szerény kis kiállítást is összeállítottunk, ezzel is emlékezve kedves vezetőnkre, volt vezetőnkre. A tárlaton a csoport régi képeit lehetett felfedezni, a volt vezető díjait, az általa készített írásokat, kis füzeteket a munkáival és az arról készült kiadásokat, illetve az általa szervezett, irányított közösségnek a tevékenységei voltak itt fellelhetőek. A rendezvényre az Egyesület tagjai mindenkit vártak a kicsiktől elkezdve a legnagyobbakig, széleskörű programjaikkal.